2009-ben merült fel az igény a 60 plusz média műhely tagjai részéről, hogy az általuk szerkesztett cikkek mellé szükségük lenne illusztrációra. Ezért verbúválódott össze néhány örök ifjú, hogy először magukat, majd később másokat is, a lehető legjobb tudásukkal vértezzék fel, mára mi a fényképezést illeti. A Partizán akcióból alakult fotókör az évek alatt a legsikeresebb 60 plusz műhelyé avanzsált elő, akik évente több csoportos és páros kiállítással örvendeztetik meg egymást, és persze a közönséget. Ezt a fotókört annak idején éppen olyan céllal hoztuk létre, hogy azok az emberek, akik nyugdíjas koruk előtt nem foglalkoztak fotózással, művészeti tevékenységgel, nem értek rá, gyereket neveltek, dolgoztak, stb. Nyugdíj után, amikor egyszerre csak úgy érzik, hogy nincs mit kezdeni az idővel, hát jöjjenek fotózni. Fotózás élményt ad, örömöt nyújt. És azokat hívtuk, akik ebbe az új rendszerben már nehezen tudnak beilleszkedni. Az új rendszeren értem a digitális technikát, mert analóg technikával elég sokan fotóztak. Itt majdnem mindegyik fotós szokta mondani, hogy igen, ő már 10 éves korában a pajtással fotózott így meg úgy. Tehát ezen nekünk túl kellett lépni. Ide azokat várjuk mind a mai napig, és még a jövőbe is, akik ismerkednek a digitális fotózással. Van egy kis ketyere, amit kaptak az unokáktól. Hát most már talán ezen is túl kellene lépni, de azt hiszem, hogy a 60 plusz fotókör ezen már nem tud, hogy a mobiltelefonos fotózással foglalkozunk-e, vagy se, azt hiszem, ez kívül esik a mi területünkön. Azon kívül, hogy a fotózás alapjaival, digitális fotózás alapjaival megismerkednek, nagyon jó társaság is jött össze, hála Istennek, már 5 éve tart ez a közösségszervezés, és most már ott tartunk, hogy nem csak csoportos kiállítások vannak, hanem megkezdődtek az egyéni kiállítások. Többen vannak, akik nem látták még falon a képeiket, az alkotásaikat, és ez nagy öröm én szerintem, ha egyszer valaki eljut odáig, hogy most ki kell választani a 100 fotóból, a 200-ból, most ez a 16-30 fotó kerüljön a falra, de melyik? És akkor ebbe segítségére van a fotókör is, mert szoktunk képválogatást csinálni. Az ilyen tárlat megnyitók, fotókiállítási megnyitók is adnak egy kis fogócot, hogy mégis milyen képet szeretne a közönség. Egyébként nincs szabályozottsága ennek a klubnak, tehát aki már több éve fotózik, de köztünk akar maradni, az itt marad. Aki most kezdi el, és úgy gondolja, hogy tud még tanulni, képes rá, beilleszkedik, és tanul velünk együtt, és kiállít majd egyszer. A legelső időszakban, amikor a 60 plusz projekt beindult, akkor a TIT-ben volt egy kiállított tér, és ott a falábazaton állítottunk ki. Általában, legalábbis az alakuláskor, nekem az volt az elvem, hogy a közösséghez közel álló témák és kerületi témák legyenek. Ugye akkor alakult ilyen klub, olyan klub, ezeket fotóztuk, a különböző közösségi házaknál létrejöttek a kis közösségek, a 60 pluszos csoportok, sokszor jártunk hozzájuk, ők is viszont, tehát ez valahogy így kezdődött, és mióta az új helyen vagyunk, azóta egy ilyen közös kívánsága mindenkinek, nem nekünk, hanem az odajáróknak, hogy azért havonta cserélődjenek a képek, mert milyen jó ránézni torna közben, meg lelki tanácsadás közben, hogy ott egy szép fiúfej, vagy lány, vagy csokor, vagy bármi, és ha nincs a falon semmi, van olyan, hogy egy-két napig üres, akkor már szólnak, hogy Zsóka, mi lesz már? Mikor fogtok kiállítani? A most kiállító Barta Tamás már évek óta oszlopos tagja a 60 plusz fotókörnek, és számos csoportos és páros kiállításon van már túl. Vizek című kiállításával viszont ő az első az egyéni kiállítók sorában. Amikor az ember elmegy nyugdíjba, akkor egy darab vakon él, hogy nem csinálja azt, amit régen csinált, új elfoglaltság, ő meg nincsenek, és egyébként is 8 éves korom óta fényképezem, tehát kisebb-nagyobb megszakításokkal, vagy kisebb-nagyobb hűtlenkedéssel mégiscsak a fotó volt a szerelmem, akármit csináltam. És olyannyira, hogy amikor megkaptuk, illetve sikerült önálló lakásba költöznünk, akkor azonnal berendeztem magamnak egy fekete-fehér labart. És utána meg hát ment minden a maga útján,
meg az életem utolsó, illetve az aktív életem utolsó 10 évét reklámgrafikával foglalkoztam, és utána egyenes út vezetett oda, hogy valamit csináljak, és akkor, mikor megalakult a Fotókör, hírét vettem, meg hát tulajdonképpen a feleségem erőteljes nyomásának, mert állítólag, ha az embernek nincs feladata, akkor kibírhatatlan otthon. Volt egy Ki mit tud, ahol arról meghallottam, hogy van egy Fotókör. És akkor fogtam a fényképezőgépemet, és elmentem, és azt mondtam, hogy szeretnék ide járni. Ők meg azt mondták, hogy szeretettel üdvözlünk, ülj le, ezzel tagja lettem a Fotókörnek. És akkor voltak elméleti foglalkozások, mondtam, tulajdonképpen ez a Fotókör, ezt majd a Zsókatán jobban elmondja, ez alapvetően abból alakult, hogy volt a civil rádió, meg volt egy civil újság Újbudán, és a civil újsághoz, ilyen internetes civil újsághoz képeket kellett csinálni, digitális képeket, és valahogy úgy elkezdtek menni, hogy a digitális igényesebb képeket akartak csinálni, egész odáig ment el, amíg egyszer csak azt vették észre, hogy ők tulajdonképpen egy Fotókör, és egyre többen vannak, vagyunk. Úgyhogy én már akkor voltam, amikor már javába ment a Fotókör, akkor volt egy művészeti tanácsadónk is, szóval nagyon komolyan vettük a dolgot, és tulajdonképpen így kalózmódon működtünk, mert tulajdonképpen akkor még az önkormányzat nem is tudott biztosítani számunkra semmit, mert nem volt, tulajdonképpen nem voltunk a térképen. De lényeg az, hogy ettől függetlenül most azt mondják, hogy a Fotókör az ilyen nyugdíjas klubokban a legeredményesebb. Baromi büszke vagyok rá, amit mondjuk. Na, az az igazság, hogy én már többször állítottam ki, csoportosan, általában csoportosan állít ki a Fotókör, mindenkitől 2-3-at, nagyon becsületesen megzsűrizzük magunkat, nem viccelek, megzsűrizzük magunkat, és tényleg csak a alkalmas dolgokat állítjuk ki, és én már kétszer állítottam ki, úgyhogy párosan, csoportosan sokszor, kétszer állítottam ki párosan, és tulajdonképpen az első igazi ez. Tehát amikor abszolút önállóan csináljuk a képeket, csinálom a képeimet, de én egyébként óriási a válogatás, mert tulajdonképpen én hetenként olyan 1000 képet csinálok. Miután a nyersanyag nem kerül pénzbe, a tárhely meg van, úgyhogy nyugodtan lehet fényképezni. A Vízek című kiállítás témáját egy ifjúkori emlék ihlette, és persze a hosszú forró nyár. Víz mellett születtem, Szolnokon születtem, a Tisza mellett. 5 éves koromtól úsztam a Tiszába, sőt, 10 éves koromtól a szolnoki Dózsába úsztam, szóval a vízet, és általában, amikor mentem nyaralni, csak oda mentem, ahol víz volt, vagy legalábbis víz közelbe. Még akkor is víz közelbe, ha nem fürödtem, ha nem mentem bele. A víz az... Tehát egyébként a víz az ember életét kitölti, születéstől a halálig. Van, aki szereti, mindenkinek szüksége van rá, van, aki szereti, van, aki jobban szereti, de szüksége mindig van rá. A másik meg tulajdonképpen mindig, ez egy nagyon érdekes gyerekkori élmény, Homoki Nagy Istvánnak volt egy film, hogy a Egy másodperc története, arról volt szó, hogy még régen az állat, ez az 50-es években volt, nagyon öreg vagyok, úgyhogy ez még az 50-es években volt, és az állatkertben találtak egy fel nem robbant bombát, amit nem tudtak elszállítani, és a helyi tűzszerészek felrobbantották. Na most Homoki Nagy István kitelepült egy csomó kamerával, meg ezzel-azzal, és felvették azt a pillantot, amikor felrobban a bomba, hogy az állatok hogy viselkednek, a víz, mondjuk a víz hogy viselkedik, ilyen kimerevített képeket csinált.
És az az igazság, hogy engem ez megfogott, és most, amikor nyáron jöttem, mentem, és láttam, hogy szökőkutak vannak, és az emberek lógatják, mert a kánikula alkalmával először véletlenül, utána már szándékosan kerestem az alkalmakat, hogy szökőkutakat, vizet fényképezzek, és akkor így alakult ki. Ez egy baromi, nagyon rövid idővel vettem föl, és ugye 1/4000 másodperccel, és megvalósult az, amit a Homoki Nagy István megcsinált lassított felvételben, hogy a legkisebb vízcsepp meg a permet is látszik a képen már, amelyiken kell.